Danubius Rádió külföldi, belföldi, utazós, nyaralós, széptájakra tévedős turisztikai magazinműsora. Jó estét kívánok, itt a Torony iránt, a mikrofonnál Buza Sándor. A mai egyébként utolsó alkalommal jelentkező műsorban szót ejtünk egy készülő turisztikai sportgáláról, a hétvégi Borgőzös Fesztiválról, amit a Budapesti Vasúttörténeti Parkban rendeznek meg a nagy íztúra keretén belül. Aztán beszélgetünk arról, hogy egy év alatt mennyit változott, illetve változott-e egyáltalán a magyarok menős kedve, azaz a nyaralási szokásuk. Aztán átnyújtunk egy hévízi meghívást, ahová a tervek szerint április közepére egy csodálatos Oldsmobile találkozót terveznek a Lotus jegyében. Végül Pakisztánba invitáljuk önöket, megemlítve, melyek azok a lehetőségek és ugyanakkor nehézségek is, amelyek azok előtt állnak, akiknek szándékukban áll fölkeresni ezt az egyébként csodás természeti és kulturális emlékekkel rendelkező ázsiai országot. A műsor végén aztán még tartunk egy nagy ajándékozást könyvekkel, utazási kedvezménnyel de addig is kellemes fél órát és sok hasznos információt kívánok. Fél óra alatt Buza Sándorral a Föld körül. Ez a Torony iránt, a Danubius Rádió utazási magazinja. A múlt heti adásban azt kérdeztem, hogy második Rákóczi Ferenc hanyadik születésnapjára emlékezünk az idén. Azok válaszoltak helyesen, akik a 330-as számot küldték el. Miután ez a Torony iránt utolsó adása, így minden jó megfejtőn kap egy könyvajándékot. Ezek a Marco Polo sorozat egy-egy darabjai, melyek a Corvina kiadó gondozásában jelentek meg. Viszont kell, hogy legyen egy főnyertesünk is, akinek jutalma egyrészt a Szkolár kiadó gondozásában megjelent Magyarország világörökségei című album, másrészt egy utazás esetén igénybe vehető 5000 forint értékű kedvezmény is. Nos, ő Jurmics Edith paksi hallgatónk. A márciusi fotós nyertesünk Bokor András, aki Ibiza Sunset néven készített egy képet. Ő a National Geographic fotósorozatának egyik kötetét kapja, amit a Geográfia kiadó jelentetett meg. Mára nincs talány. Köszönöm, hogy az elmúlt 2 évben, igaz, ha csak virtuálisan is, de velem utaztak, kívánom, hogy aztán minden kalandozó álmuk váljék valóra. Tehát legközelebb egy hét múlva már nem toronyiránkodunk, sőt 17 év után ezennel elhagyom a Danubius Rádiót is. Ha hiányoznék, megtalálnak a Story TV-ben vagy más néven a 4-es csatornán, ahol minden este egy-egy hírességgel beszélgetek, talán éppen valamelyik emlékezetes utazási kalandjukról. Köszönöm, hogy meghallgattak, jó utat hazafelé, Buza Sándort hallották. A Danubius Rádió turisztikai magazin műsorát hallották. Reklám.